Kívül vidám, belül cigány, nagyon vigyáz. Készítettem magamnak egy nyugtató teját így estére. De konkrétan ez a videó úgy felcseszte az agyamat. Mi van? Eljutottunk oda 2025-re, hogy ciki cigánynak lenni Magyarországon. Én már nem is csodálkozom rajta, hogy a TikTok ilyet megenged, egy szélsőséges rasszizmussal teli szöveggel megjelenítő videó 45 000 lájkot kap, és jelentik, és nincs közösségi irányelvek sértése. Mi migránsok vagyunk. Velünk bármit meg lehet tenni. Igaz? Nem vagyunk ember számba nézve. Igaz? Azt kell megérteni a többségi társadalomnak, hogy Közép-Európában az a ciki, hogy Magyarországon ilyen szélsőséges gondolkodású emberek és fiatalok vannak. Az a fiatal ember, aki ilyen zenéket ír, és közzéteszi, és ilyen a gondolkodásmenete, nem magától lesz ilyen. Beleneveli a média és a szülők. Gyerekek, mi van itt? Hová tartok? Nekem azt senki nem mondja, hogy az egész cigány bűnöző, az egész cigány hülye, az egész cigány viselkedési problémákkal küzd, korai gyerekszülő, iskolázatlan. Itt nem az a lényeg. Lehetek én akármilyen iskolázott, akármilyen okos, agyuntus, akkor is egy büdös leszek. Nem szégyellik magukat az e fajta emberek. Én nem szégyellem, hogy cigány vagyok. Én cigány vagyok. De ti szégyeljétek magatokat. És a többi szélsőséges gondolkodású ember is szégyelje magát. Velünk mindent meg lehet tenni. Mert mi migránsok vagyunk. Mi állatok vagyunk. Meg lehet tenni. Tapossatok rajtunk még. Igaz? És ha ezzel senki nem foglalkozik, mi lesz 30 év múlva? Szomorú, hogy ilyen irányba megy ma Magyarország. És Közép-Európában ez szégyen. Ez szégyen. Nem az a szégyen, hogy nekem ciki cigánynak lenni Magyarországon. Annak a szélsőséges gondolkodású rasszista embernek szégyen. Nekem nem szégyen. Én cigánynak születtem és büszke vagyok rá. Sőt, emellett magyar vagyok.